kapunk egy kis videót. Na, ősz van, gyerekek, ősz van. Beköszöntett az ősz. Ó, itt a kis körletünk. Én szerintem, akármit is mondtok, most nagyon menőn nézünk ki. És sikeresen teljesítettük a küldetésünket, aminek nagyon örülök, és 19-es szintűek leszünk, vagy lettünk, nem tudom. Vagy kezdjük meg. Nem látok új levelet. Jó. Ja, viszont várjatok. Nézzük meg. Ja, ezt már néztük. Amúgy ezeket majd el fogjuk adni. Az nincs új. Nézzük meg a kinézetet. Melyiket is kaptuk meg? Várjatok. Ezt. Kíváncsi. De jól néz ki. Ezt hagyom is. Jó. Na. Adottságunk is van. Ez mindenféleképpen. Ó, hát igaz, hogy csak egy. Amúgy sötét varázslatra is raktam, de csak egyet. Megmutatom nektek, hogy melyikre. Nem akarok sötét lenni. Viszont itt a varázslaton ugye volt ez az X, azt azért raktam meg, mert hogy nagyobb sebzést okoz. És szerintem az nem jön nekünk rosszul. Ez a lefegyverző bájnál van. Ezt megraktam, de nagyon sokat nem akarok csinálni. Viszont itt a varázslatoknál is próbálok fejleszteni, úgyhogy itt szépen sorban végig fogunk menni. Úgyhogy itt ugye azt jelöli, hogy ugye megraktam ezt is, itt 2 vagy 3 is magához tud vonzani, eddig csak egyetlen egy ember tudtunk, vagy ellenséget. Itt viszont azt hiszem, hogy itt is ugye nagyobb körben, nagyobb sugárban csinálja ezt a lángot. Úgyhogy ezt itt szépen végig fogjuk majd csinálni. Oké. Az eszközök, ugye ez csak az, amit találtunk. Ugye itt van az erekénk. Ebből majd még lesz egy jó pár. Jó. Akkor menjünk ki innen. Amúgy úgy is mutatni akarok valamit nektek. Erre akkor jöttem rá. Kaptunk egy küldetést, majd megnézzük. Meg fogjuk nézni. Na, úgy jöttem ki, hogy jöttem ki innen a házunkból, és remélem, hogy még mindig elérhető. Itt jöttem, és egyszer csak itt feljött egy képen egy X. Most már nem jön, de ezt a körtét, vagy nem tudom, meg lehetett simogatni, és akkor így kinyílt ez az ajtó. Amúgy én bejövök nektek nagyon szívesen. Itt ilyen kis koboldok főznek nekünk, meg mindent csinálnak. Van itt sütemény, lehet enni fincsi sütit. Látjátok? Nagyon menő, így készül a Roxfordban a kaja. Hát én mikor ezt megláttam, mondom, ez hatalmas. Itt mosogatnak. Kis házimanók. Látjátok? Nagyon menő. Na, menjünk. Itt fölmegyünk a lépcsőn, és akkor megnyitjuk a küldetés táblázatunkat, és akkor onnan jobban látom, hogy miket kaptunk. Na. Azta. Van 3 főküldetésünk is, úgyhogy nagyon jó. Ugye itt azt mondja, hogy fejleszd a mágikus képességedet, hogy hozzáférj a következő próbához. Oké. Van egy állattanóránk. Simán elmehetünk rá, mert 13-as szinttől mehetünk. Oké. Akkor van egy olyanunk, hogy beszélnünk kell valakivel, és itt majd kapunk egy varázslatot is. Szerintem akkor így szépen sorban haladunk, jó? Akkor menjünk elsőnek erre. Menjünk állattanórára. Várjátok, hogy hozom? Nem tudom. Handy resource indeed, your field guide.
Oké, ez ha minden igaz, akkor lefelé kell menni. Próbáltam bebarangolni amúgy a sulit, de amúgy lehetetlenség szerintem mindent bejárni. Egyszerűen egy útvesztő ez az iskola. Találtam egy ilyen titkos bejáratot is. Volt egy ilyen, nem tudom, hogy hol, az a baj, nem tudom megjegyezni, hogy hol, de volt így egy szobor, egy ilyen kis béka szobor, és annál is kiadta az X-et. Megnyomtam, és képzeljétek el, hogy a nyelvével így becuppantott, és egy ilyen titkos szobába kerültem. Nagyon menő volt, amúgy csak egy láda volt ott, de akkor is menő volt. Szerintem. Na, árulj Szezám. Oké. És ugye azért csináltam meg a mellékküldetéseket, mert tényleg sokszor volt olyan, hogy egyszerűen nem tudtam, hogy hol gyűjtsem be, vagy hogy ültessem el, vagy hogy ki kell, vagy hogy kell egyáltalán használni azt, amit ő szeretne. Úgyhogy volt olyan is, hogy amit itt láttok az LB-nél, megmutatom, ugye van ez a csáprágós valami, a káposzta, meg a mandragóra. Ezt a 3 kellett megcsinálnom, és a professzor kiadta, hogy használjam mind a 3 egyszerre az ellenségeimen. Kihangsúlyoznám az ellenségeimen. És egy egész napig töprengtem, hogy a tökönbe csináljam meg. És egyszerűen nem jöttem rá, már álmomba is ezzel álmodtam, de még akkor sem jöttem rá, és akkor mondtam, jó, feladom, és megnéztem videón, hogy kéne ezt megcsinálni, és nem hiszitek el, a csávó így állt semmi közepén, és lerakta mind a 3 egymás után, és elfogadta. De semmi ellenség nem volt, én meg végig az ellenségeknél voltam, tiltott rengetegbe, és ott dobáltam össze-vissza, és egyszer nem fogadta el. És a csávókám meg egymás után lerakta, és elfogadta. Mondom, jó. Úgyhogy voltak fejtörők, és nem akartam, hogy ez most ezzel menjen el a stream, hogy azt nézzétek, hogy szenvedek. De mindegy, sikerült. Na, itt vagyunk. Amúgy a tiltott rengetegbe találtam állatokat is, nagyon cuki. None of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, Na, milyen kis I'm mosolygós. Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are Jaj, de perfectly safe. édes. Amúgy ilyet is találtam az erdőben. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. Nagyon édes. Majd egy You can use cukorfalatod. my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. Akkor most I like van to egy think it ilyen enriches his tárgyunk? experience. Itt nem látom. Várjatok, igen. Ó, itt van, megvan. Jó, mindegy, rakjuk egyelőre most ide. Nem, ide, igen, és akkor... Ide. De nem, ja! Jó, szóljatok. Oké. Hol van? Ide raktam. Jaj, de édes. Mi szívecskék That's jönnek ki lovely. belőle. I'm sure he feels much better. I think Oké, he might akkor be most hungry. etetnünk kell. Would you mind giving him some beast? Itt a kajája. Ez nagyon tetszik. Tessék, Hami. What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. I Nagyon think we can édes. safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice.
He is. Én is elfogadnék egy Kindness ilyen kis is one of his best szörgombócot. qualities, right after ambition and cleanliness. Feje ilyen kicsit ilyen macskás Good amúgy. work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. Ja, azok a kis macskák ott. Oda kell mennünk? Jó. Oh, couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. Jaj, nagyon vicces volt. Most miért húzod meg a bajszát? Nézd meg, húzza a bajszát. What are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name Na, ez igazi is mardekáros. Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Let's go. Jó, de édes, még dorombol. Cicuska. Jó nagy Those cicuska. two don't belong anywhere near this class. Poachers Oké, and be is training. menjünk amúgy. Persephone Ide. was onto them Így. instantly. Jó. Thank you for your help. Let's carry on. Ja. Feed and brush várjál. the Neasels, just as you did with Gerald. Gyere, megdörgöllek. Doromboljál szépen, úgy. Nagyon szép vagy. Oké. Gyere, kapsz egy kis hamit is. The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. Fincsi? It appears Jól our van. time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would menjünk like a ide. moment, please. Tessék. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? Nagyon jónak. Élveztem. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Hát még Some szép. provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not Legendás include állatokban is torturing cuki them for volt whiskers. mindegyik. Úgyhogy szerintem Well élvezni fogom done, ezt az by the órát. way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the Jól other van, fifth rendben. years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Rendicsek, professzorasszony. Hey, over here. Come on. Jó, jövök, mondjad. Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury Nincs at mit, noon aranyos in the vagy. desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. Jó, At köszönöm. least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. You've intrigued me. Tiltott Very well. rengetegbe akarnak Lead the way. mutatni I'd valakit. hoped I would. Kíváncsi vagyok. És akkor most megyünk? Aha, menjünk Poppyval, vagy hogy hívják? I Poppy. wouldn't take just anyone there. Na menjünk, In Poppy. fact, you're the first. Really?
Lehet valami cuki állatot fog Thank you, mutatni I nekünk. think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. Legalább gyűjtögetünk Quite dolgokat. the weather we're having. Én nem begyűjtöm. Poppy, where are you taking me? It really is much better if I just show you. Don't worry. Most we're már van nearly there. 3 barátom. It's just A ahead. Nati, ugye az a fiú, akivel a párbajórán találkoztam, ő neki mindig elfelejtem a nevét, meg a Nati. Stand back. Oké. Egy hipogrif. Azt hiszem úgy hívják őket, ha minden igaz. Jaj, de gyönyörű vagy. Jaj, de szép vagy. Please meet Highwing. Isn't she just Gyönyörű magnificent? szép. De akkor most fejet kell Come on, hajtani. introduce yourself to her, but be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. Na, hajoljunk meg. Meghajlás. Oké. Ő is meghajol. A szép fejével. Gyere ide, hadd simizzelek meg. I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. Jó, és akkor meg is You can tudjuk feed Russia if fésülni. you'd like. I come and check on her every once in a while. Gyere, And her megfésülnem a pasties, tell her what's going tollacskádat. on in the Jó. castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a jó dreadful esik. busybody. Gyere, kapsz finom falatot. Csirkecombom nincsen sajnos. Kapsz ilyen kis falatkákat. Ez tetszett neki. So, what did you think of Highwing? Gyönyörű volt. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there Akkor, for hogyha you? fütyülünk, akkor I've most seen már it nekünk is firsthand with jön. her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. Hát valamit nagy erőkkel keresnek. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What Hát they're elég doing. veszélyesen hangzik. Inkább mondjuk neki ezt, Fégy. I'm not sure that's such a good idea. The poachers seem a dangerous lot. They don't scare me. Besides, I'd do anything to keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. Akkor I will. gondolom, majd idővel I tőle is should be going, kaphatunk ilyen but kis we'll speak again soon, I mellékküldetést. hope. Na, ezt is teljesítettük. Akkor most kiválasztjuk a másikat. Ide jövünk. Küldetések. Állattanóra Móra, az nem az, ami az árakat töri fel? Én azt hiszem az, ugye? Ami az ajtót kinyitja. Akkor végre ki tudjuk nyitni a lakatokat? Azt hiszem. Bocsánat. Na, menjünk. Ja, várjatok. Oké, most jelöltem ki. Állattanórézzunk. Jó.
Na. Kell a seprű. Ha már van, akkor menjünk seprűvel. Menő, mi? Szerintem tök jó kis seprűt választottam. Oké. Itt az udvaron mindenféleképpen le kell szállnunk, mert amúgy nem mehetnénk be a suliba. Hogy? Ott van egy láda, amit még nem nyitottam ki. Akkor nyissuk ki gyorsan. Oké. Ó. És engem nem hívtatok meg az ebédre? Én dolgozok, ti meg itt jókat esztek. Szégyeljétek magatokat. Eltöcsém, most nagyon csalódtam bennetek. Várjatok, ez mi? Úgy csillogott ez a szobor, azt hittem valami van itt. Ez az. Ja, ez a professzor, gondolom. Hoppá, itt leverem a... Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Mi már Gladwin találkoztunk. Moon, a Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. Már nem is emlékszem rá, de jó. Rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Igen. Watch what happens when that light changes from day to night. Jó, akkor most megvárjuk, míg éjszakába fordul a nappal. Ennek így van értelme, na mindegy. Ó! Elkezd csillogni. Igen? Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Go on. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, can only be done at night. Ja, akkor éjszaka lehet őket begyűjteni. Jó. Akkor ő nem professzor amúgy, hanem gondnok. Várjon, professzor úr, de én már itt voltam bent, valószínű. Aha, ezt már kinyitottam. Jó. Megyek már. Megyek. With a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Hát ezt elhiszem, hogy szörnyű volt. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Igen. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. Jó, van rendben, írtam, na. I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. Igen.
Szívesen I'd be segítek. glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Na, hogyan Állattanóra, juthatok be? that's how. What Állattanóra. about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Kijárási tilalom, ostobaság. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, Na, megkaptuk, hogy hol találjuk őket. Most megtanuljuk a varázslatot, azt, ami ilyen kacifántos. Na, nézzük. Merre? Erre? Nem voltam benne biztos. Tadadám! Állattanóra! Nagyszerű. Rakjuk ide. Hol vagy Állattanóra? Várjatok, mert nem látok a vakszememmel. Ez az? Nem, ez a Lumos. Hát és köszönöm, nem látom. Ja, ez itt van lent. Jó, bocsánat, itt van lent, látom. Akkor hogy? Na, várját. De. Na, várjatok, ott írta ki. Közelítsd meg, és jaha. Tehát nem kell előhozni, csak simán ide lépek az árhoz, és akkor így használom. Tehát ezt nem kell kihelyezni, csak simán. Aha. Na várjatok, itt nekem valami. Úristen. Ez jó lesz. Gondolom. Essenek, várjatok, essenek. Ennek hogy kell kinézni? Hopp, ott valami klüttyent. Ezt lehet csak forgatni. Az a baj, legbelsőt nem tudom. Így el tudom minden irányba húzni. A zöld ugye az erre, a vörös erre. Na, ott most valami történt, nem? Ó, anyám. Na, most valami volt. Na, most pörög, az jó. Ennek miért kell ilyen bonyolultnak lennie? De mind a kettő tárcsa aktiválódott most, nem? De alul mind a kettő forog.
Ez a piros, ugye? Már körbeforgatom, akkor se csinál semmi. Na most? Most jó. Oh. Ez élmény lesz még kétszer megcsinálni. Azért nézzük már meg, hogy van-e itt valami. Ott is van. Ó, megint valaki észrevehet? Aj, azt nem szeretem. Távolítsd el a... Igen. Ja, ez, hogy két helyről el kell távolni. Várjatok, itt van valami. Papírusz. Amúgy ott is van egy ajtó. Menjél csak arra. Hogy... Hello, Amora. Na baszki. Oké, akkor a zöld az jó. Akkor most a pirosat. Miért kellett ennyire túl bonyolítani? Úgy látom, a zöldet hamarabb megtaláljuk, úgyhogy ezt elengedem meg. Nem tudom, ennek is mi köze van, hogy hova teszem a pirosat. Na. Észrevettek. Hát de hogy törjek egyszerre zárat, meg figyeljem azt, hogy... Hol van ez a csicska huszár gyerek? Olyan varázslat nincs, hogy hátul is van szemem? Csak kérdezem. Ó, de jó, feladtad nekem ezt a rejtvényt már megint. Már valamit legalább kutassunk már, nem? Akkor nyissuk ki ezt. Ja, de ez meg második szint, gondolom, azt nem tudjuk kinyitni.
Nem tudom ezzel a gyerekkel mit csináljak amúgy. LTRT az a... De hát előbb is oda hívtam, de mire feltörtem ezt a hülye zárat. Hello, Amora. Franc egye meg. Okay. Na nem jó? Most megint ki fog nyílni, nem? De... Jó. Most legalább bejutottam. Most szerintem tök fölöslegesen jöttem be. Most ezt ki kéne nyitnom, vagy menjünk följebb. Aha, nem is itt van amúgy. Most nézem. Mindegy. Legalább kinyitottuk. Gyakorolunk. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of... Oké. Menjünk csöndbe. Amúgy én tudok már így sétálni is. Ne vegyj észre. Nem is erre kellett, baszki. Gyerünk már. This must be the prefect's bathroom. Na hogy? Pedig forog a piros. Ja. Most előbb.
Elfárad már kezdem, öcsém, mire megtalálom. A piros se jó. Ez nem lesz az én erősségem. Ne. Ne. Or Helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of a goblin rebellion. My march classes. Oké. Na most már csak egy másik kell. Ez valami gyengekedő rész. Aha. That's it. 50 house points. You know you can't do that. Hello, Amora. Ez is záros. Ó. Ó, én meg a WC-be jövök be. Tény, hogy tudnék pisilni, de... Na. Ezek ilyen prefektusok, nem? Vagy kik ezek, akik így vigyáznak? Már nem jut eszembe. Itt a gyengélkedő. Ott vannak, csak itt van mindenki. Elosonok mögöttük. Mindenki szépen beszélgessen, nyugodtan. Ahogy. I had planned to bet a few galleons on Hufflepuff this season. Az baj, egy ott áll. Ravenclaw? Jó. Egy pont itt van. Ne. Jaj. El akartam csalni. Júj, te öcsém! Ott van egy izé. Oké. Azt is begyűjthetném, de... Az annyira fosok ezektől a gyerekektől, hogy nem merem. Vigyük vissza ennek a csávónak, hogy kész vagyunk. Ah, na, itt van öcsém. Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, Feladtad a first leckét suspected nekem Peeves. rendesen. He drove the previous caretaker, rancorous Cup, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. Ha lesz időm, jó? I'll see what I can do, but I'm fairly busy. I can't promise anything. Understood, but I hope you will find the time. In case it matters, I do have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. Hány szobor van? How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted Több dozens. tucat? Ó, jó. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning.
De nem akarom tovább. Olyan lehetőség miért nincs, hogy nem akarom? I did. Once you brought me enough moons, I'll show you even Ja, more akkor powerful gondolom forms így of fejleszthetjük ugye ezt az alomórát, mert Not van every olyan lock is as easy to pick zár, as ugye, that ami faculty 2-es, does. 3-as szint. Jó, van rendben. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Na, Oh, and I knew you were the one to ask for ezt help. megcsináltuk. Keep at it so we can solve this mystery. Küldetés teljesítve. Öcsém, ez a rejtőzködés. Még amúgy elszarakodtam volna az árakkal ott, mert több is volt, csak ez a stressz, hogy ott vannak a többiek, azért az marha nehéz ám. Oké. És akkor itt meg megkapjuk ezt a varázslatot. Ehhez ki kell mennünk, mert ahogy látom a 3 seprőbe kell mennünk. Úgyhogy volt itt valahol ilyen, Nem. Nem ez kell nekem. Térkép. Rocksmarts. Itt a 3 seprő, és akkor mi van hozzá? Jó, megnézzük, hogy mi van hozzá közel így. Na. Bár nincs is olyan messze. Itt át tudok menni? Át. Azt hittem, becsap amúgy. Ja, itt van. A mély hangú nénivel kell beszélgetni. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood and Harlow the day of the troll attack. Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that day. Yes, Lodgok. He's a friend. It seemed as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. But he recognized me instantly, which is more than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Nagyon mély hangot Lodgok csináltak is as ennek a worried as the nőnek. rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him. About Ranrock in particular. Where might I find him? I assume your interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Köszönöm. Thank you, Sirona. If you find Lodgok, please give him my best. Jó, I átadom. don't know what you've done to make such powerful enemies, but please. Akkor meg kell keresnünk azt a kis Watch your koboldot. Erre le. Hello. Good to see you outside the castle. You too, Gondolom Albert. ide bent. Welcome to the Hog's Head. Ott van a... The seat is yours. Mine now, demiguys. Mert itt körbenézünk, jó? Mert itt még én nem voltam szerintem. Így van. Kicsit az hülyen néz ki. Itt is van egy milyen bagoly. Nézzétek, egyet már be is gyűjtöttünk ennek a majomnak. Na, nyisd már ki. Erőnyerő bíbájt kaptunk.
Na, most már beszélhetünk. You look familiar. Hello, Lord Gok. Serona said I might find you here. She did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am, and I need to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? Serona trusts me, and she said she thought our interests may be aligned. Well, if Serona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Very well. I'll retrieve the relic if you promise to share Ranrock's plans with me. We will have to trust Akkor most each other. úgymond kibékítjük I bet she őket, will hogy not aztán abscond megtudjunk with the ilyen relic, belsőséges and you that I'll share információkat. what I learn. Gather whatever supplies you may need and meet me near the witch's tomb. Na. Hát akkor a következő az lenne, hogy találkozunk vele a sírnál, viszont ahogy nézem, most már nagyon nem fogunk ma belemenni ebbe, viszont megnézem, ha már itt vagyunk, hogy milyen cuccaink vannak. Ezen már rajtunk. Aha. Egy sálat is kaptunk. Az nem jó. Az se jó. Jó. Ja, kinézet. Melyik az én szemcsim? Várjatok. Nem tudom, ez? Nem. Ez. Oké. Itt a faluban valahol, ahol eladni lehet. Akárhol, mondjuk itt. Hello there. Hello. In the market for potions, are we? Adni szeretnék neked dolgokat. Ezeket a zöldeket mindenféleképpen eladjuk. Ja. Hát szerintem ezt is eladom. Jó pénzért. 150-et ad érte. Csak mert ugye ez rendkívüli. Hát de lehet ezt adom, ez csak 15-ös, ha már ezeket még megtartom, hát hogyha tudunk fejleszteni majd. Jó, köszönöm szépen! Nagyon rendes vagy. És akkor én azt mondom, skacok, hogy a következő részben, azaz holnap fogjuk ezt folytatni. Úgyhogy el fogunk menni mindenféleképpen, és megszerezzük neki azt, amit kell, hogy valami információt majd ki tudjunk belőle csalni. Én azt mondom, hogy nagyon jó kis rész volt ez a mai. Teljesítettük ugye az első próbánkat sikerrel. Hál' Istennek nem is haltunk meg egyszer se, úgyhogy nagyon örültem neki. Újra folytatjuk a tanulmányainkat, megtanultuk ezt az Alhomórészár feloldót, viszont hát ezt majd gyakorolnom kell, én azt mondom, mire ráérzek, hogy hogyan kell, hogy gyorsabban tudjam csinálni, de rajta leszek az ügyön, úgyhogy innen fogjuk folytatni. Köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt és velem tartott, legközelebb találkozunk, sziasztok!